Yeah, check, check. Yeah. Itt a Brunci, meg a Rich Péz. Yeah. Yeah. Hey. Mindig is tudtam azt, hogy merre visz az utam. Engem nem érdekel, hogy nekem ki mit mutat. Ez itt a rekordas, amit beleteszek ebbe. Engem nem érdekel, akibe baszott tettek. Mindig is tudtam, hogy egyszer majd felnövök. Eljövök értetek és mindenképp a betörök. De hogyha megtalálok, akkor véged ember. Jöhettek rám százanak, kezembe van a fegyver. Ilyen az élet, ki kell ezt most használni. Azt mondom testvérem, hogy mindenkivel basszák ki. Gyere, próbáld ki, a cigi tekerem. Ez az én megnyilvásom, most bevettem a fegyverem. Ilyen az élet, ki kell ezt most használni. Azt mondom testvérem, hogy mindenkivel basszák ki. Gyere, próbáld ki, a cigi tekerem. Ez az én megnyilvásom, most bevettem a fegyverem. Mutatom neked az ütemet, amit belülről üzenek. Hát is ki most a füledet, ez nem egy csafa üzenet. Inkább hozzá egy füzetet, amit most beletöltette. Érzelmekkel, szeretete, a szívemet most így éltettem.